Szervusztok, jó napot kívánok! Ez egy nagyon izgalmas és új koncepció, és nem csak Magyarországon egyedülálló, hanem az egész Deutsche Telekom csoporton belül is, amikor a magas színvonalú és arculatos kávézó, illetve egy új arculatú, már a konzultatív értékesítést támogató üzletet nyitunk egy légtérbe, és abban hiszünk, abban reménykedünk, hogy ez a két egymástól külön-külön lábakon is megálló tevékenység egymást erősíteni fogja. 2002 óta működtetjük a partnerüzletünket itt a Szegedi Tesco áruházban, és a Telekom nekünk egy nagyon nagy szerelem, már kezdetek óta, de a kávézás is nekem ugyanolyan nagy szerelmet jelentett. Amikor felszabadult mellettünk egy üzlethelyiség, akkor álmodtunk egy nagyot, és ez az álom arról szólt, hogy miért ne ötvözhetnénk a Telekom üzletet egy kávézóval, és miért ne nyitnánk egybe, és alkotnánk egy olyan dolgot, amire igazából felfigyel a világ. Nagyon nagy szerencsénk, de a Telekom vezetősége nagyon pozitívan fogadta ezt az elképzelésünket, és annak ellenére, hogy nem volt még ilyen a Deutsche Telekom sem a Magyar Telekomnak a történetében, teljes mellszélességgel mögénk álltak, segítettek a tervezésben, segítettek magában a koncepció kialakításában. Személy szerint én is abban hiszek, és ez a Magyar Telekomnak az egyik fontos stratégiai célja is, hogy az ügyfélélmény az, ami meg tud minket pozitív értelemben különböztetni a versenytársainktól, és az ügyfélélmény az, ami segít megtartani az ügyfeleinket, és egy remek alapot tud mindez képezni arra, hogy a legújabb szolgáltatásainkat, termékeinket be tudjuk mutatni az ügyfeleinknek. Mi tudunk nekik segíteni akkor, amikor bejönnek, és a mi felelősségünk az, hogy mindig testre szabott ajánlatokat kapjanak, amiket jól tudnak használni utána az életük során. Ez lehet az egyik legjobb kulcsa arra, hogy az ügyfélélményt tudjuk egy magasabb szintre emelni, ez pedig egy kiváló keret itt, ami körülvesz minket mindenhez. Az, amit már kezdetek óta tudtunk, hogy azt, amit a Telekom nagyon-nagyon régóta megvalósít, azt, hogy megadja az ügyfelének azt a minőségi kiszolgálást, és hogy minden fronton a maximális ügyfélélményre törekszik, azt szeretnénk a kávézó területén is ugyanúgy bevezetni, megalkotni. Amellett, hogy ezek a konzultatív értékesítés nagyon jól támogató pultrendszerek kialakításra kerültek, LED-falakon, nagyszámú bemutató eszközön tesszük könnyen kipróbálhatóvá az új termékeinket, szolgáltatásainkat. Minőségben ezt a nagyon magas minőséget szeretnénk nyújtani a vendégeinknek, mindezt egy olyan áron, ami elérhető egy vidéki városban, tehát Szegeden is. Azt szeretnénk, hogy a vendégeink megtapasztalják ahhoz, hogy nem feltétlenül kell extra árat fizetni az extra minőségért. Nyitási akciónk van október 15-ig kizárólag ebben az üzletben, meghatározott típusú készüléket akciós áron vásárolhatnak meg az ügyfeleink, és ez már ajándékkávét adunk nekik. Hiszek abban, hogy ezek az okos eszközök teljesebbé, boldogabbá, kiegyensúlyozottabbá tudják tenni az ügyfeleink életét. Nagyon jó társuk lehet az egészségmegőrzésben, a kapcsolattartásban, a szeretteikkel, vagy nagyon távol élő rokonaikkal, a navigációban, az életük szervezésében. És hát elég sokan vannak ma még, akik úgy gondolják, hogy a telefon az bőven elég, ha csak SMS küldésre vagy hanghívásra alkalmas. Én azt gondolom, hogy ezek az emberek egy kiváló lehetőségtől tartják magukat valamiért távol. Én ezt küldetésemnek tekintem, hogy ezt az ajtót kinyissuk számukra, ismerjék meg az okos eszközök nyújtotta lehetőségek tárházát, és éljenek vele, mert sikeresebbek lesznek, és arra nem is merek gondolni, de hát aki ebből kimarad, az le is marad.